Ha fogyni akarsz, egyél napi 5-ször. Ne, inkább tarts időszakos böjtöt. Csak a kalóriadeficit számít. Kerüld a szénhidrátot, az a bűnös. Ne egyél gyümölcsöt, az tiszta cukor. Egyél minél több gyümölcsöt, az tele van rosttal, jót tesz az emésztésnek. Hogy mi van? Komolyan! Az internet tele van egymásnak totálisan ellentmondó diétás tanácsokkal. Minden táplálkozási szakértő, dietetikus, fitnessguru meg van győződve arról, hogy csak az ő módszere a jó és a kiváló és a szent grál, és semmi más nem működhet. Komolyan mondom, olyan, mint hogyha nem is egy diétáról beszélnénk, hanem egy vallásról. Egy táborhoz kell tartoznod, és hogyha egy kicsit is máshogy gondolkodsz, eretnek vagy. Mióta elkezdődött a fogyókúra kihívás, és kitűztem, hogy egy 20 kilót fogok fogyni májusig, hát egy egészen mély nyúlüregbe jutottam el. Úgyhogy ha tanácstalan vagy, hogy merre kellene elindulnod, akkor tarts velem ebben a videóban. Sziasztok! Ez én vagyok pontosan egy héttel később, és kommentálni fogom ezt a videót, mert van egy-két keresetlen szavam saját magamhoz, illetve hozzátok is. Mindenek előtt egy figyelmeztetés, ezt a videót csak saját felelősségre nézd meg, és mindenképpen konzultálj gyógyszerészeddel, orvosoddal, belgyógyászoddal, pszichológusoddal, személyi edződdel, barátnőddel, anyukáddal, hogy a számodra a legjobb diétás tippet megkaphass, semmiképpen sem hallgass rám, hiszen ez a videó szimplán szórakoztatás céljára készül, illetve azzal a céllal, hogy megosszam veletek a gondolataimat, illetve a tapasztalataimat, és nem egy tanácsadás, jó? Szóval ezt tartsátok észben. Ahogy egyre jobban elmélyedtem, ugye itt a fogyókúrás kutatásaim során a különböző elméletekbe, rájöttem, hogy ez gyakorlatilag olyan, mint egy ilyen táplálkozási trónok harca. Mindenki védi a saját elméletét. Minden egyes tábor úgy védi a saját igazát, mint hogyha ez lenne az egyetemes igazság, mint a gravitáció körülbelül, és a többi az baromság. Egyébként még az jutott eszembe, hogy ez a diéta kérdés is olyan, mint a politika, ugye Fidesz, Magyar Péter, vagy az amerikai választások, ugye a republikánus, demokrata párti, vagy a Blake Lively, és mi is a neve ennek a jóképű pasinak, Baldoni, botrány, ugye a közös filmjük kapcsán. Mondjuk ezzel kapcsolatban csak annyi jut eszembe, annyit mondanék a véleményemről, hogy what a man, what a man, what a man, what a beautiful man. És ez mindent elmond, azt hiszem. Szóval, hogy minden ilyen téma, ami foglalkoztatja az embereket, az nagyon-nagyon megosztó, és az emberek hajlamosak két pártra, vagy esetleg még több pártra is szakadni, és hogyha elköteleződtek egy vélemény mellett, akkor nagyon-nagyon ritka, hogy meghallgatják a másik felet is, és ez szerintem a diétával is így van. Hát ilyenek vagyunk mi emberek. És a legviccesebb az egészben az, hogy minden orvos, dietetikus, táplálkozási tanácsadó mindegyik alá tudja támasztani az elméletét tudományos kutatásokkal. Azért ez elég sok kérdőjelet fölvet bennem, arról nem is beszélve, hogy nagyon sok diéta az egyben üzlet is, úgyhogy ez is egy picit megkérdőjelezi az igazság magját az elméleteknek, de nézzük is meg közelebbről a 6 színteret a diéták terén. Ugye van a ketósok, illetve a szénhidrát imádóknak a tábora, hogy a szénhidrát az egy lassan erő méreg, a ketózis az a kulcsa a fogyáshoz, illetve a hosszú élethez. A szénhidrát imádók azt mondják, hogy a szénhidrát az szükséges az agyműködéshez, az agyadnak glukóz kell, szénhidrát nélkül csak szimplán butta leszel. Természetesen itt van az örök vita, a vegánok, illetve húsevők. Ugye a vegánok azt mondják, hogy az állati eredetű termékek azok gyulladáskeltőek, illetve nem is etikus a fogyasztásuk. Az állat vagy húsimádók, nem állatimádók, az más. A húsimádók pedig azt mondják, hogy a fehérje az kell a szervezetnek, az állati fehérje, hiszen évszázadok óta ehhez alkalmazkodott a szervezetünk.
És van ugye az időszakos böjtölés versus napi 5-szöri étkezés. Ugye az időszakos böjtölés hívői azt mondják, hogy az időszakos böjtölés és az éjgyomri állapot az javítja az inzulin érzékenységet, illetve segíti a fogyást. A napi 5-szöri táplálkozás hívei erre azt mondják, hogy mikor böjtölsz, a tested gyakorlatilag egy stresszt él meg, ugye ha nem kap rendszeresen táplálékot, illetve ingadozik a cukorszinted, ezért sokkal inkább javallott a napi 5 étkezés, és így ezeket az éhségrohamokat, zabálási rohamokat is el tudod kerülni. Ugye vannak a kalóriaszámlálók és a hormon elmélet hívei. Ugye a kalória számlálók elmélete az, hogy mindennek az alapja a kalóriadeficit, egyél kevesebbet, mozog többet, és már meg is van oldva a probléma. A hormon elmélet hívői azt mondják, hogy a kalória egyáltalán nem számít, csak a hormonok. Az inzulin, a leptin, a kortizol, mindezek befolyásolják a zsírraktározást. Ugye vannak a gyümölcsdiéta hívei, illetve a teljes cukorellenes, gyümölcs ellenes diéta megszállottjai. Ugye a gyümölcsdiéta hívei azt mondják, hogy a gyümölcs ugye az egy természetes, naturális táplálék, tele van vitaminokkal, ásványi anyagokkal, rostokkal, tehát ennél egészségesebb módja nincs is a fogyásnak, mint hogy gyümölcsöt együnk. A gyümölcs ellenesek, azok meg, vagyis hát akik ugye a cukor ellenesek, csak nagyon extrém módon, azok meg azt mondják, hogy a gyümölcs az ugyanúgy cukor, nincs különbség, ugyanúgy megemeli a vércukorszintedet, mint egy cukros üdítő. Na, hát itt legyél okos. Úristen, hogy nézzek ki. Na, hát elnézést, ez az itthoni megjelenésem. Szóval nyilvánvalóan nem mondtam el mindent mindegyik típusú diétáról, nyugodtan írjátok meg a kommentbe, hogyha gondoljátok, hogyha többet szeretnétek elmondani egy-egy diétáról, de itt csak szerettem volna őket egymással szembeállítani. És a legviccesebb ebben az egészben, hogy tényleg mindegyik állítást alá lehet támasztani tudományos kutatásokkal. Egészen hihetetlen. Szóval az a kérdés, hogyha tényleg mindegyikre van tudományos bizonyíték, akkor hogy lehet az, hogy teljesen ellent mondanak egymásnak? A válasz egyszerű, bár jelzem, hogy én nem vagyok se dietetikus, se orvos, semmi, egy egyszerű, józan paraszti ésszel rendelkező nő vagyok, akinek elege van abból, hogy mindenki mást mond, és mindenki másnak lobbizik. Én úgy gondolom, hogy mindegyik lehet egyszerre igaz és hamis is. Én azt hiszem, hogy minden embernek más a szervezete, és ezért más dolgok működnek neki. Lehetnek genetikai különbségek is, mondom, nem értek hozzá, csak tényleg nagyon beleástam magam ebbe a témába, és ezekre a következtetésekre jutottam. Tehát lehet, hogy genetikai különbségek vannak. Vannak olyan emberek, akik jobban fel tudják dolgozni a szénhidrátokat, vannak, akik meg egyáltalán nem is rögtön híznak tőle. Biztos nektek is van olyan ismerősötök, aki olyan vékony, bármennyit is eszik, és tényleg egy 3 férfinak megfelelő mennyiséget meg tud enni, és mégis olyan, mint az ujjam. Meg vannak olyanok is, akik tényleg csak megszagolnak egy sütit, és már 2 kilót híztak, ilyen vagyok én is. Szóval, hogy van különbség genetikailag, egyszerűen van különbség, ez elvitathatatlan. Hormonális különbségek. Nyilván van, akinek pajzsmirigy alulműködése van, inzulinérzékenység, kortizolszint, rengeteg dolog van, ami ugye a hormonháztartásunkat tudja befolyásolni, menopauza, ugye. Arról nem is beszélve egyébként, hogy a tudományos kutatásokban általában férfi alanyokkal szoktak dolgozni, és azért a férfi és a női test azért eléggé különbözik, és a női testtel kapcsolatos, női szervezettel kapcsolatos tudományos kutatások azok borzasztóan alulreprezentáltak, úgyhogy igazából fogalmunk sincs, vagy nagyon-nagyon kevés dolgot tudunk arról, hogy igazából hogyan működik a női szervezet. Ezek a kutatások is főként a rákkal kapcsolatosak, de az, hogy ilyen szempontból, a súlyvesztés szempontjából hogyan működik a női szervezet, nagyon-nagyon keveset tudunk. Életmódbeli különbségek. Valaki, aki az irodába ül egész nap, vagy aki egész nap a városban szaladgál, vagy egy sportoló, megint csak teljesen más metódus fog nekik beválni,
ugye, hogyha súlyt szeretnének csökkenteni. Pszichológiai hatások. Vannak egyes emberek, akik nem szeretnek enni, ez annyira nem érdekli őket, ők nagyon könnyen lemondanak bizonyos ételekről, vannak más emberek meg, akik az evéssel vigasztalódnak, az evés egyfajta jutalmazási rendszer, vagy az ízérzékelésük. Az ízérzékelésük más lehet, ugye a Covid alatt nagyon sokan elvesztették az ízérzékelésüket, szóval nagyon-nagyon sok minden befolyásolhatja azt, hogy kinek milyen módszer válik be. Egyébként ez múlhat az ételpreferencián is. Vannak, akik az édes ízt szeretik, valaki nem tud lemondani a húsról, van, aki a tejtermékről, van, aki a tészta nélkül nem tud élni, vagy kenyér nélkül. Tehát természetesen ezek a személyes preferenciák is befolyásolják azt, hogy melyik diéta fog működni bizonyos embereknél, és melyiknél nem. Gyakorlatilag itt, amit mondani akarok, az annyi, hogy például aki szereti a sajtokat, az ilyen zsírosabb tejtermékeket, a húsokat, annak lehet, hogy a keto fog beválni. Aki édes szájú, lehet, hogy a gyümölcsdiétával tud lefogyni. Aki nem éhes reggel, annak lehet, hogy az időszakos étkezés fog beválni. Szóval értitek, tehát mindenkinek megvan a saját maga preferenciája, amihez illően fog tudni választani diétát, de ez nem azt jelenti, hogy csak az a diéta működik. Remélem értitek, amit mondani akarok. De egy másik kérdés, hogy miért lesznek az emberek fanatikusak, amikor a diétáról van szó. Mindenki ismer olyan embert, aki lefogyott egy bizonyos diéta segítségével, és úgy beszél róla, mint hogyha ez a diéta az életét mentette volna meg. Ami egyébként egyes esetekben igaz is lehet, mert hát az elhízás azért az egy nagyon komoly betegség, illetve betegséghez vezet, úgyhogy sok esetben ez akár igaz is lehet. De azt is figyelembe kell venni, hogyha te mondjuk el vagy hízva, és leadsz 15 kilót, és sokkal jobban, és energikusan, és frissebben érzed magad, akkor egyértelműen azt fogod mondani, hogy ez a diéta az, ami téged ilyen energikussá és frissé tett. Közben nem a diéta tett energikussá és frissé, hanem az, hogy lefogytál 15 vagy 20 kilót. De nyilvánvalóan, hogyha valaki egy ilyen pozitív eredményt tapasztal meg, akkor meg lesz győzve arról, hogy ez a diéta az a szent grál és az egyetlen igaz és helyes út. De a tested nem feltétlenül ettől a diétától kezd jól működni, hanem attól a különbségtől, ahogy korábban étkeztél, és a megváltoztatott étkezési szokásaitól kezd el jól működni. De ez lehetne más módszer is, nem csak ez az egy kizárólagos módszer. Hogy értem ezt? Tehát, hogyha mondjuk a diétád előtte nagyon sok cukrot ettél, és péksütit, és tésztákat, meg kenyeret, és mondjuk átállsz a keto étkezésre, amivel lefogysz 20 kilót, akkor egyértelműen azt fogod mondani, hogy a keto, igen, a keto, és nekem csak az működik. Közben csak annyi történt, hogy elhagytad a cukros péksütiket, meg mindenféle finomságot, és átálltál egy ehhez képest egészségesebb étkezésre, és ettől érzed jobban magad. Vagy hogyha előtte rengeteg feldolgozott ételt ettél, és átálltál a vegán életmódra, akkor lehetséges, hogy emiatt tényleg jobban fogod érezni magad. Egyébként a vegán életmód szerintem is egy kifejezetten egészséges életmód. Én magam is voltam vegán vagy vegetáriánus 7 évig, és nagyon jól éreztem magam a bőrömbe, de hát nyilvánvalóan azért, mert rengeteg vitamint, ásványi anyagot, zöldséget, gyümölcsöt ettem, és ettől sokkal jobban éreztem magam a bőrömben. De ezek a diéták csak azért, mert beváltak valakinek, nem feltétlenül jelenti azt, hogy ez mindenkinek be fog válni. Tényleg olyan, mint hogy mindegyik videóban ilyen lázadó virág lennék, de ígérem, hogy ez nem mindig így lesz, csak vannak olyan dolgok, amit egyszerűen el kell mondjam, meg kell osszam, és nálatok értőfülekre találok, úgyhogy ígérem, hogy nem lesz mindig lázadó virág. Ezt úgy hívják, ezt a hatást, hogy megerősítési torzítás, angolul confirmation bias. A megerősítési torzítás effektusnak az a lényege, hogyha valamikor egy módszer beválik a számunkra, akkor onnantól kezdve csak az azt megerősítő tényeket vesszük figyelembe, és minden más egyszerűen kívül kerül a látókörünkön.
Tehát csak azokat az információkat vesszük figyelembe, amik ezt a tényt és ezt a metódust igazolják. Ha valaki egy másik diétára esküszik, akkor azt gyakorlatilag teljes mértékben elutasítjuk, és kizárjuk, hogy az nem lehetséges, hogy az igaz. Egyébként nem tudom, észrevettétek-e, hogy ez nem csak a diétára vonatkozik, hanem nagyon-nagyon sok mindenre a társadalmunkban. Ezért működnek a fogyókúrás Facebook csoportok vagy csoportosulások gyakorlatilag, mint egy vallásos szekta. Hogyha egy ketós csoportban azt mondod, hogy te ettél egy tésztát, akkor keresztre leszel feszítve. Jó, az tény, hogy minek megy valaki egy ketós csoportba, hogyha nem azt akarja követni, lehet ez a kritika természetesen, de hát azért az ember, és néha el tud térni a diétájától. Ez nem jelenti azt, hogy ő onnantól kezdve egy bűnös, és inkvizícióra kell számítania. Vagy hogy egy vegán csoportban valaki, hát ezt nem is mondom inkább, a vegánokat hagyjuk, jó? Szóval mi van akkor, hogyha a világ nem ennyire fekete-fehér, és nem kell megint csak ilyen kategóriákba sorolni magunkat, hanem akár egyszerre több dolog is működhet valakinek a diétájában. Szóval ugye mióta elkezdtem fogyókúrázni, hát próbálom most megtalálni azt a metódust, ami nekem valóban tud működni, hiszen korábban már nagyon sokszor fogytam le és híztam vissza. Most szeretnék egy olyat találni, ami tényleg működik, és hosszú távon megtartható. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy na jó, innentől elég, én nem állok be egy táborba se, saját magamnak a kísérleti alanya leszek, és addig kísérletezem és alakítom a diétámat, amíg tökéletesen rám szabott lesz, ami az én életstílusomnak, preferenciámnak és mindenemnek tökéletesen fog ehhez illeszkedni. Szóval úgy döntöttem, hogy kipróbálok többfajta módszert, és figyelem a testemnek a visszajelzéseit. Figyelem azt, hogy én hogy érzem benne magam, hogy mennyire tudom tartani ezeket a metódusokat, és ha látom, hogy valami nem működik, akkor igenis képes leszek a változtatásra. És természetesen a legfontosabb, hogy ez egy hosszú távon fenntartható rendszer legyen. Most, amit így elmondok nektek, egy inspiráció. Tehát ahogy beszéltem róla a korábbiakban is, ezt szerintem mindenkinek magának kell megtalálni, hogy milyen irányzat, illetve milyen irányzatoknak a kombinációja fog neked beválni. Úgyhogy ez mindez csak inspiráció, én egyáltalán nem azt mondom, hogy ezt kell követni, csak lehet, hogy tudok adni egy-két olyan ötletet, ami esetleg neked is beválhat, hogyha olyan típus vagy, mint én. Szóval, ahogy említettem, mikor elindítottam a fogyókúra kihívást, egyébként csatlakozhattok, vagyis hát nagyon javaslom, hogyha ti is fogyókúrába vagytok, csatlakozzatok a csoportunkhoz, nagyon-nagyon-nagyon kedves közösség, és elképesztően jó a hangulat, tényleg mindenki annyira támogató, én olyan hálás vagyok ennek a kis csoportnak, hogy el sem tudom mondani, mert én úgy gondolom, hogy együtt könnyebb. De úgy könnyebb együtt, hogyha nem basztatjuk egymást, hanem támogatjuk, és ötleteket osztunk meg, és próbáljuk tényleg inspirálni egymást, és nem azt mondani, hogy ha te ezt csinálod, akkor az így nem jó, mert ezt így kell csinálni. Mindenki engedi a másikat, hogy azt a metódust használja, amit akar, úgyhogy bátran csatlakozz hozzánk, nagyon szívesen látunk minden újonnan jövőt. Szóval ugye elindult a fogyókúra kihívás, és hát én már korábban is fogytam ugye 25 kilót, erről is van egy másik videó, nézzétek meg azt is, hogy hogyan indultam neki, milyen célokkal és elvárásokkal, ezt is ide belinkelem, illetve a videó leírásba is. Tehát ugye most az volt a célom, hogy 20 kilót fogyjak májusig, de hát ugye azt tapasztaltam, hogy a testem elképesztő változásokon megy keresztül, meg őszintén szólva én magam is már változásokon megyek keresztül, mert bölcsebb leszek. De komolyan ugye hát az előző fogyókúráimban egy ilyen megszállottá alakultam. Minél jobban láttam, hogy fogyok, annál kevesebbet kezdtem el enni, annál jobban csökkentettem a kalóriát, és annál többet sportoltam. Tehát tényleg elképesztő alacsony kalória bevitelem volt naponta, nem is merem mondani, hogy mennyi, és képes voltam minden nap minimum 10 000 lépést megtenni, és plusz 90 percet sportolni, de brutál kardió edzéseket. Szóval ezt a
józan paraszti ésszel, hogyha átgondolja az ember, ez egyértelmű, hogy ezt nem lehet hosszú távon csinálni, és így is történt, ugye lefogytam 25 kilót, és ahogy elkezdtem egy kicsit lazítani a napi rutinomon, rögtön szépen vissza is kúztak a kilók, egy ilyen 20 kilócska az így felugrott, és hát ezt nem szeretném még egyszer, mert komolyan most lefogyok, és úgy is szeretnék maradni. Tehát mindenképpen egy olyan módszerre van szükségem, amit tudok hosszú távon tartani, ami nem feltétlenül vezet ahhoz, hogy már annyira kívánok valamit, hogy megveszem és felzabálok egy doboz kekszet, vagy ilyesmi, hanem ami tud kielégülést is adni ugye a mindennapokban, és a sportolásban sem egy ilyen eszement megterhelő edzést, hanem olyat, amit tényleg kényelmesen meg lehet csinálni minden nap. Úgyhogy ez volt a cél. Szóval egy kísérletezésbe kezdtem, megnézzük, hogy mi működik, mi nem. Mikor feljött ez a 20 kiló, ez úgy történt, hogy én ezt nem is tudom hány éve, nagyon régóta csinálom az időszakos étkezést, tehát én gyakorlatilag nem szoktam nem szoktam reggelit enni, ebédet is egy minimálisat, egy tojást vagy ilyesmit, és vacsorára szoktam sokat enni. Szóval így is meg lehet hízni. Volt valaki, aki írta az előző videó kommentje alatt, hogy hát ez elképzelhetetlen, hogy időszakos böjtölést csinálsz, edzel és meghízol 20 kilót. Egyáltalán nem elképzelhetetlen, mert ugye az időszakos böjtölés sem egy csodaszer, tehát hogyha én egyszer eszek egy nap, de akkor az egy olyan, hogy felszippantom az egész hűtőszekrényt, akkor teljesen mindegy, hiszen kalóriában fölötte vagyok, mint ami kellene az én szervezetemnek. Úgyhogy hát ezt tudtam, hogy ezt meg akarom változtatni, tehát ki akarom próbálni, hogy mi van akkor, hogyha 5-ször eszek egy nap, és nem engedem magamnak, hogy éhes legyek. Jaj, bocsánat, hát nagyon előre szaladtam, elfelejtettem elmondani, hogy honnan is indultam, mert hogy ugye amikor elindultam a fogyókúrával január 1-én, akkor én azt gondoltam, hogy olyan 80 kiló körül vagyok, de hát egy ilyen mérlegfiaskó történt, mert hogy a mérlegem az megőrült, tehát ilyen 5-6 kilókat félremért, ami hol örömet, hol boldogságot okozott. Néha nagyon örültem, hogy milyen kis vékony vagyok, de jó nekem. Aztán a következő nap meg kardomba dőltem, hogy fú, hát mégse. Úgyhogy be kellett ruháznom egy új mérlegre, és vettem egy okos mérleget. Úgyhogy a számok, amiket itt majd most mutatni fogok nektek, az január 13-tól ma mi van? 31-e, tehát most ezt a kb. 2 hetes időszakot fogjuk figyelembe venni, de az én fogyókúrám az január 1-től kezdődött, ugye akkor kezdődött ez a kis kísérletezés. De most ezzel az okos mérleggel nagyon-nagyon jól tudok mérni mindent, hát sajnos a mérleg ugye a január 13-án egy picit többet mutatott, mint amire én számítottam eredetileg, de hát oda se neki, én kis dolgokkal már nem foglalkozunk, de a legnagyobb dolog, amit mutatott ez a mérleg, hogy az én életben maradáshoz szükséges kalória bevitelem az 1500 kalória. És azért az nagyon kevés. Én azt terveztem, hogy egy 1500 kalóriás étrenddel fogok majd lefogyni, de hát azzal nem fogok tudni lefogyni, hiszen az a normális napi kalóriabevitelem, úgyhogy itt már eleve egy kicsit át kellett kalkulálnom a dolgokat. Na de vissza a napi 5-szöri étkezéshez. Bocsánat, hogy így ugrálok, de hát ez van. Szóval elkezdtem a napi 5-szöri étkezést, de nekem ez sajnos nagyon nem jött be. Én egyszerűen reggel nem tudok enni, korán kelek, nincs is időm, és nem is esik jól, nem vagyok éhes, úgyhogy egy idő után, és nem is fogytam igazából, vagyis hát ki tudja, mert ugye akkor még ez a rossz mérleg volt a birtokomban, de nem éreztem magam jobban tőle, annyi volt, hogy valóban nem voltam éhes, de úgy döntöttem, hogy nem fogok reggelizni, tehát ha nem vagyok éhes, akkor nem kell enni feltétlenül, úgyhogy visszatértem az időszakos böjtöléshez abból a szempontból, hogy nem reggeliztem. Tehát én azt csináltam, hogy 11 körül megittam a kávémat, és utána ettem egy kis 10 órait, és ráálltam a dobozolásra. Úgyhogy én minden nap viszek magammal egy 10 órait, egy uzsonnát és egy ebédet, egy nagyon minimális kalóriát, mindegyik ki van nagyjából számolva, hogy a napi kalóriám az 1000 és 1200 kalória között legyen.
Ezen mindig túl fogok menni egy kicsit, mert bekapok ebből is azt, lehet, hogy abból egy nagyobb adagot, de az 1000-1200-ra számolok nagyjából, úgyhogy ha ezen egy picit túllógok, még akkor is jók vagyunk. Úgyhogy viszem a kis dobozolt joghurtos epret, tojást, zöldséget, egy kis almát, vagy valamilyen gyümölcsöt, úgyhogy ezeket dobozolom, és szépen meg is eszem a nap folyamán, mert a célom az, hogy amikor hazaérek vacsorázni, akkor nem mint egy kiéhezett oroszlán vagy orszarvú taroljam le a konyhád meg a hűtőt, hanem elég legyen egy kis adag, vagy egy egészséges vacsora, amivel tényleg jól lakok, és nem habzsolok össze mindent. Hogy mit eszek és mit nem. A lisztet azt teljesen kiiktattam az életemből, tehát én eddig se nagyon ettem, megmondom nektek őszintén, kenyeret abszolút nem, tésztát nagyon ritkán, nekem az édesség mindig az, ami a mumus. Úgyhogy én lisztet, kenyeret, ezt egyáltalán nem eszek. Hogyha valami tésztás ételt szeretnék enni, akkor nagyon sokszor szoktam enni ezt a 0 kalóriás tésztát, ezt itt minden közértbe lehet kapni, vagy rizstésztát, hogyha nagyon úgy vagyok, és nagyon azt kívánom, mert nagyon szeretem a pad thait, úgyhogy azt szoktam csinálni, vagy ennek mi is a neve? Hínár tészta, nem tudom, hogy ilyet lehet-e otthon kapni, ezt nem kell megfőzni, ez egy ilyen hínárból készült átlátszó tészta, vízbe kell beáztatni, és van egy ilyen érdekes roppanós állaga, ezt salátákhoz is lehet enni, zöldségekkel, paradicsomszósszal, nagyon sokféleképpen, és minimális kalória van benne, és én személy szerint imádom. A zöldségeket, gyümölcsöket alapvetően a kedvenceim közé tartozik, van, hogy akár 3 kígyóborkát is megeszek egy nap, tudom, hogy nagyon durván hangzik, de nekem ez isteni snack. Tehát nagyon sokszor így felvágom magamnak is szeletekre, megsózom, és én azt így elsznekkelgetem. Napközben szerintem isteni finom, az arcbőrnek is tökéletes, és alig van benne kalória. A tojás minden szinten, szinte minden, tehát ezt minden formában szeretem, sokszor viszem főtt tojás formába, vagy akár ilyen palacsinta formába is beletekerek zöldségeket, úgyhogy a tojást azt nagyon-nagyon szeretem, és sokat fogyasztok belőle. Tejtermékek közül életmentő a light joghurt, nagyon-nagyon szeretem, laktózmentes light tejet, illetve tejfölt szoktam enni, néha mozzarellát, de egyébként a másfajta sajtokat sajnos sírok is emiatt, de másfajta sajtokat azt teljesen kiiktattam az életemből, vagy minimálisat, tényleg néha egy-egy szelet sajtot, de azt is lemérem, hogy nagyjából tudjam, hogy mennyi kalória van benne. Ezen kívül húst is eszek, általában csirkét vagy lazacot. A lazacot is nagyon szeretem, itt elég elérhető árban lehet kapni itt Svédországban, úgyhogy ez simán beilleszthető az étrendembe. Ahogy mondtam, az édesség, illetve a snackelés a legnagyobb kihívás nekem, ugye az uborkaszeletek nagyon beváltak, ha édességre vágyom, képzeljétek el, mondjuk filmnézés közben úgy ennék valamit, úgy nyammognék egy kis édességen, fagyasztott mangó. A fagyasztott mangónál nincs jobb snack, komolyan mondom. Ez olyan, mint hogyha egy ilyen szorbés kis édességet ennél, itt nem tudom otthon, hogy lehet kapni, itt ilyen kis kockákba lehet kapni, és én így szépen elsznekelgetem, nem teljesen fagyasztott állapotban, egy nagyon picit megvárom, hogy kiolvadjon, isteni, de egyébként a fagyasztott megy ugyanilyen isteni kis snack édesség, úgyhogy ezeket bűntelenül lehet eszegetni. Természetesen almaszeletek is nagyon jók, de valahogy nekem ezek a kis fagyasztott dolgok jobban beváltak. De a legnagyobb megmentőm, a csodaszerem, és ezt tényleg ajánlom azoknak, akik szintén egyszerűen nem tudnak ellenállni az édességeknek, az én boszorkányhabom. Tudom, viccesen hangzik, de ez az édesség, a boszorkányhab, ez kevesebb, mint 100 kalória, és olyan finom, hogy valami elképesztő. Nagyon egyszerű, egy ilyen mixerbe beleteszek egy tojásfehérjét, 2 deci laktózmentes tejet, light tejet. Ez nagyon fontos, hogy laktózmentes legyen, mert ez habosodik. A sima tejből nem fogod tudni megcsinálni. És ezt beleteszed egy konyhai mixerbe, és ez 1 perc alatt egy ilyen óriás habot fog belőle készíteni. Természetesen édesítőt szoktam beletenni, olyan lesz, mint egy tejszínhab. Isteni.
meg lehet szórni egy kis fahéjjal, vagy kakaóval, de a legújabb trükköm az az, hogy teszek bele, mi ez? Úristen, nem jut eszembe. Tudjátok, ilyen kis ízeket, mint a mandula, vagy vanília, tudjátok, ez a kis csepp, most nem jut eszembe a neve, és egy picit így megbolondítom az ízvilágot, isteni finom, és elképesztően eltelít. Tehát, hogyha te ezt megvacsorázol, eszel egy, mit tudom én, egy párolt zöldség csirke vacsorát, és ezt megeszed utána, ezt garantálom neked, hogy utána nem fogsz vágyni semmilyen snackelésre, mert a hasad az ilyen duda lesz. De nyilvánvalóan nagyon sok levegő keveredik bele ebbe a habba, és teljesen eltelít. Jó, hát egy picit fel fogsz puffadni tőle, hát semmi nincs hátrányok nélkül, de nem fogsz kívánni semmilyen snacket. Úgyhogy én ezt imádom, nagyon-nagyon finom. Ajánlom, hogy próbáld ki. A mozgásnak nyilvánvalóan nagyon nagy szerepe van, és nem csak a kalória égetés szempontjából, hanem a testünk formálásának a szempontjából is. Úgyhogy próbáltam egy olyan mozgásformát kitalálni, vagy egy rendszert, amit könnyen be tudok illeszteni a mindennapokba, és nem lesz egy stresszforrás, hogy úristen, na még délután még ezzel kell foglalkoznom, és szóval nem akartam, hogy stresszes legyen, úgyhogy én ebédidőben megyek az edzőterembe, van 1 óra ebédidőm, és korábban, hát eddig is jártam edzőterembe, szóval ez nem újdonság, de kizárólag kardió edzéseket csináltam, ugye a futópadon, vagy az ellipszis tréneren, vagy bármilyen evezés, szóval ott dolgozgattam magamban, de most ezt is megváltoztattam, és súlyzós edzéseket végzek, tehát legalább heti 4-szer súlyzós edzéseket végzek. Van, hogy egy nap csak kardió, tehát heti 5-ször megyek az edzőterembe, és főként a nagy izomcsoportokra fókuszálva, a fenék, comb, tehát az alsó fertájra. Persze belekombinálok néhány felsőtest edzést is, hiszen az is kell, de ugye ezekre a nagy izomcsoportokra fókuszálok, és megmondom nektek, hogy imádom, baromi jó, tényleg tökéletes, sokkal jobb, mint a kardió. Hétvégenként szoktam az egyik nap valamilyen YouTube videóra tornázni, valami kis táncos, vagy valami olyat, amit tényleg élvezek, és nem az van, hogy csak szakad rólam a víz, és csak számolom a perceket, hogy vége legyen, hanem olyan, ami tényleg megmozgat, de mégis ad egy örömöt. Úgyhogy ezt szoktam csinálni hétvégén, vagy elmegyek sétálni, és egy nap az teljes pihenő nap, úgyhogy akkor fetrengek, és nem csinálok semmit. Az evés szempontjából azért a legnagyobb kihívást általában azért a hétvégék szokták jelenteni. Többeknek van így, amikor főzöl, ott a család, barátok jönnek, stb. Szóval én általában egyébként egészséges kajákat szoktam főzni, amikor mondjuk átjön a család vagy a barátok, tehát próbálok egy viszonylag diétás, egészséges étrendet tartani ekkor is, de azért ilyenkor egy picit megengedőbb vagyok magammal. Szóval például imádom, úgy hívják, hogy egészséges goodies, itt lehet kapni ilyen kimérős formában, itt Stockholmban, vagy Svédországban, ilyen csokival borított gyümölcsök, meg magok, és én ezt imádom. Nyilvánvalóan valamennyire egészséges, hiszen gyümölcsök meg magvak, de hát azért rengeteg kalória van benne, de azt mondtam magamnak, hogy hétvégén egy kis zacskóval azért nyugodtan behetek magamnak az íze kedvéért, azért így meg lehet eszegetni, vagy ha megyünk egy szülinapi bulira, akkor fogok enni egy szelet tortát, vagy megiszok egy pohár pezsgőt, azért ennyinek bele kell, hogy férjen, mert ez így lesz fenntartható, tehát nem szabad szerintem annyira kiiktatni ezeket a dolgokat az életünkből, szerintem kell lehetőséget adni a diéta alatt is, hogy egy-egy ilyen dolgot azért megengedhess magadnak, mert egyébként ez a sóvárgás ez annyira erős lesz, hogy így kirobban, és bemész egy cukrászdába, és megeszel 5 sütit. Szóval, hogy adjunk helyet kielégíteni a sóvárgásainkat. És ilyenkor mindig hétfőn, hát mindig, nem csinálom olyan nagyon régóta ezt a fogyókúrát, de hétfőn tartok, hát eredetileg úgy terveztem, hogy amikor van egy ilyen kis csalás a diétámba, akkor majd a hétfő egy ilyen teljes vízböjt nap lesz, de
ez túlságosan megerőltető. Azt gondoltam, hogy nem lesz vízbőjt, hanem tartok egy 500 kalóriás napot, amikor ehetek zöldséget, gyümölcsöt, egy csomó alacsony kalóriás dolgot meg lehet enni, de mégis ledolgozza az ember azt a kalóriát, azt az extra kalóriát, amit ugye a hétvégén a kis megengedésekkel ugye extrába bevittünk. Úgyhogy nekem ez a metódusom, hétfőn egy picit megszorítjuk a nadrágszíjat, és egy picit kevesebb kalóriát tervezek be a napi étkezésembe, és az összes többi napot megfolytatom, ahogy eddig. Ugye, amikor lementem ebbe a kis nyúlüregbe, akkor nagyon sokat olvastam, meg láttam azzal kapcsolatban, hogy az alvás milyen fontos a fogyókúra szempontjából. Én erről eddig nem tudtam semmit, én az alvást azt mindig is kihívásokkal küzdöttem. Egyrészt, mert nem szeretek aludni, mindig úgy érzem, hogy az így vesztegetem az értékes időmet, mikor alszom, de hát egyre többet olvasok és hallok arról, hogy mennyire fontos, hogy tényleg kialudjuk magunkat, úgyhogy nagyon-nagyon törekszem arra, hogy 8 órát aludjak, és egyébként tényleg egészen elképesztő, hogy amikor kialussza magát az ember, akkor sokkal gyorsabban megy a diéta, sokkal eredményesebb, úgyhogy érdemes erre is egy kis figyelmet szentelni, hogy az ember kialudja magát, mert frissebb lesz, aktívabb lesz, kevésbé fog öregedni, ugye ezt is tudjuk, és a fogyókúra sokkal hatékonyabb lesz, úgyhogy aludni érdemes, ez egy titkos fegyver. Táplálék kiegészítőkben nagyon-nagyon jó az almaecet. Az almaecet tényleg egy olyan táplálék kiegészítő, ami nagyon-nagyon fontos a diétánál. Segít fenntartani a normál vércukorszintet, és egyébként még nagyon sok jótékony hatása van, és ez az almaecet gumicukor, amit szedek, ez addiktív, mert iszonyatosan finom. Ezen kívül szedem az emésztés gumicukrot is, ami ugye nagyon segít abba, hogy ne csak bemenjen az étel, hanem távozzon is, amivel nekem általában egész életem során problémám volt, de most úgy néz ki, hogy megtaláltunk egy kellemes ritmust. A zöld kávé kapszula nagyon hatékony a zsírégetésben, egy nagyon jó barát a fogyókúra során, és szedek glukozamin kondroitin tablettát is, vagyis kapszulát, ami ugye nagyon segít és védi az izületeimet, hogy a sportolás során, ugye ebbe a korban már erre is oda kell figyelni, hogy az izületeink egészségesek legyenek. Természetesen te is tudsz rendelni ezekből a vitaminokból, ha szeretnél, ha használod a virág kódot, akkor 15% kedvezményt kapsz a NatureCan oldalán, úgyhogy ha érdekel, akkor látogass meg az oldalukat, és nézd meg, hogy neked mi az, ami hasznos. Szóval beszéljünk egy kicsit a tényekről, a számokról. Ugye január 1-én kezdtem ezt a fogyókúrát, de mérhető eredményem ugye január 13-ától van. Ti egy kicsit később fogjátok látni ezt a videót, ma 31-e van, ez a videó majd csak a következő héten fog kikerülni, de ez nem is lényeg, de most ezt a 2 hetet tudjuk górcső alá venni. És ahogy láthatjátok, egy kis nagyzolással, majdhogy nem 4 kilót fogytam, de hát ugye ebben van víz, mindegy, legyünk reálisak, 3 kiló, 2 hét alatt, úgyhogy egyáltalán nem erőltettem meg magam. Szerintem ez egy nagyon-nagyon jó eredmény, úgyhogy én nagyon-nagyon elégedett vagyok vele. Sokkal-sokkal jobban érzem magam a bőrömbe, szemmel látom a változást. Hát megmondom nektek őszintén, vannak fotóim, de nem fogom ide fölrakni. Ha érdekel, gyere a Facebook csoportba, ott meg fogom osztani az előtte-utána képeket, azért ennyire nem vagyok bátor, hogy ide kirakjam. Majd, hogyha lefogytam 20 kilót, akkor lehet, hogy ki fogom rakni, de most még nem. Még egy kicsit félénk vagyok, bocsi. De a Facebook csoportba ki fogom tenni, ahol csak lányok vagyunk. Szóval jobb a közérzetem, csinosabbnak érzem magam, tényleg sokkal jobb a közérzetem, de a célom hosszú távú. Nem engedem magamnak meg azt, hogy most így elragadjon a hév, hogy fogyok, akkor fogyjak gyorsabban, és 2 nap alatt 2 ruhaméretet le akarok fogyni. Nem. Lassú és kitartó haladással fogok menni a célom felé. Májusig 20 kiló, de ha csak 15 kiló lesz, akkor se fogok a kardomba dőlni. A célom a 20, de a legfontosabb célom az, hogy vékonyabb és egészségesebb legyek. Szerintem most itt az ideje tényleg, hogy megzabolázzam ezt a kicsit elszaladt súlyt. Úgyhogy ha te is így vagy vele, és te is szeretnél egy picit csökkenteni a súlyodon, akkor gyere, tarts velünk a Facebook csoportunkba, csináljuk és segítsük egymást
együtt. Ezt jól megfogalmazta. Szóval, hogy mi a tanulság ebből a videóból, legalábbis számomra, aztán, hogy neked mi a tanulság, majd azt te eldöntöd magadnak. A fogyókúra nem vallás, nem kell fanatikusan ragaszkodnod egy metódushoz. Ki lehet próbálni többet is, össze is lehet kombinálni őket, nincs ebben szabály, hogy neked ezt vagy azt kell csinálnod. Nem kell fanatikusan ragaszkodnod semmihez. Figyelj a testedre. Szerintem ez a legfontosabb. Figyelj a testedre. Én szerintem érdemes minden nap mérni magadat. Nyilván lesznek csalódások, meg örömök, de azért fogod látni a tendenciát, hogy mi az, ami beválik, illetve mi az, ami nem, és ehhez képest tudod a kis csónakodat irányítani, hogy merre menjen. Úgyhogy szerintem fontos tudni azt, hogy változik a súlyunk minden nap. Ha valami nem működik, ne félj változtatni rajta, és ami a legfontosabb, hogy ne hagyd, hogy mások befolyásolják, hogy te mit csinálsz. Te tudod, hogy érzed magad a szervezetbe, mi az, ami neked beválik, milyen eredményt szeretnél elérni, mi a prioritás, úgyhogy csak és saját magadra, illetve belső hangodra hallgass. Nyilván hallgass meg tanácsokat, nézz utána, olvas utána, tehát ne tudatlanul vágjál bele egy ilyen diétába, de nem kell fanatikusan követni semmit és senkit. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mik a gondolataitok erről, kérlek, hogy írjátok meg kommentbe, és tényleg gyertek a Facebook csoportba, mert nagyon sok jó kis tippet, meg trükköt tudunk egymással megosztani, illetve tudjuk egymást motiválni, ami szerintem nagyon fontos. Hogyha tetszett ez a videó, akkor kérlek, hogy nyomj egy lájkot, nekem ez nagyon jó visszajelzés, mindenképpen oszd meg, mert lehet, hogy másnak is hasznos lehet. Hogyha érdekesnek találtad, és téged is érdekel a divat, stílus és smink világa, akkor mindenképpen javaslom, hogy iratkozz fel, mert nagyon sok ilyen témájú videóval készülök a jövőben. Természetesen lesznek további fogyókúrás update videók is, de elsősorban divat az, amivel fogunk foglalkozni. Köszönöm, hogy itt voltál velem, találkozunk legközelebb. Sziasztok!